Te is a Waze-t használod navigációhoz? Ha igen, akkor hadd mutassak neked 10 olyan trükköt, amivel egy picivel jobban testre szabhatod ezt az alkalmazást, vagy amivel egy picivel komfortosabban tudod használni, úgyhogy ha érdekelnek a Waze trükkök, akkor gyere és tarts velem! A Waze-ben van lehetőséged arra, hogy saját hangoddal is navigáljál. Ha itt megnyomod a menüt és bemész a beállításokba, akkor a beállításokon belül megtalálod a hang és hangjelzés menüpontot, azon belül pedig ugye ott van a jelenlegi hang, amit ha rákattintasz, akkor ugye hát elvileg tudnál választani a többi hang közül, de itt van egy ilyen, hogy új hang, és ha ezt megnyomod, akkor ugye felhívja a figyelmedet arra, nagyon fontos, hogy mit rögzítesz, és ebben az esetben pedig megkapod az összes olyan hangutasítást, ami jelenleg benne van a Waze-ben, és bármelyikre rákattintasz, felmondhatsz egy másik hangot, és ebben az esetben ugye meg tudod azt oldani, hogy akár a saját hangoddal, akár valamelyik szeretett hangjával tudjál tovább navigálni. Ha kevésbé vagy magabiztos, vagy egyszerűen csak utálod a bonyolult kereszteződéseket, amikor jobbra vagy balra kell kikanyarodni egy soksávos útra, jelzőlámpa nélkül, akkor meg tudod azt oldani, hogy visszamész a beállításokba ide, és a navigációs beállításokon belül van itt egy ilyen menüpont, hogy bonyolult útkereszteződések elkerülése, és ha ezt bekapcsolod, ugye vagy ki vagy be van kapcsolva, akkor úgy fog tervezni neked útvonalat a Waze, hogy minél kevesebbszer kerüljél nehézen megoldható forgalmi szituációba. Nagyon hasznos funkció az, hogy tudsz úgy utazást tervezni előre, hogy beadod azt, hogy hova szeretnél eljutni. Például ide begépelek egy tapolcát, és ebben az esetben egy ilyen csúszkán meg tudod nézni, hogy melyik az az időszak a napon belül, amikor a legalacsonyabb a forgalom, és ezzel párhuzamosan kiszámolja neked a Waze azt is, hogy ha akkor indulnál, akkor mennyi ideig tartana az utazásod, és így meg tudod azt állapítani, meg tudod azt mondani, hogy mikor lenne érdemes elindulnod ahhoz, hogy a lehető leggyorsabban érjél oda, ahova szeretnél. A Waze tud figyelmeztetni gyorshajtásra is, de ez bizonyos szituációkban lehet, hogy kicsit idegesítő. Hogyha szeretnéd ezt állítgatni, akkor be tudsz menni a beállításokba, azon belül pedig ki tudod választani a sebességmérő almenüpontot, ami itt van a jelentések és jelzések menüpontban. Ezen belül van ugye egy sebességmérő menüpont, és itt pedig meg tudod azt állítani, hogy figyelmeztessen sebességhatár átlépésénél, de meg tudod azt is mondani, hogy ez hány km/h átlépésnél, vagy hány százalékos átlépésnél történjen meg, amivel egy picit komfortosabbá teheted az utazásodat, és nem kell attól szenvedjél, hogy minden egyes 1 km/h sebesség átlépésnél is kukorékol neked a Waze a műszerfalon. Ha utazás közben benzinkutakat akarsz listázni, akkor jelen pillanatban ezt úgy listázza a Waze alapesetben, hogy az útvonaltól legközelebb eső benzinkutakat listázza, tehát abban a sorrendben látod őket, amilyen sorrendben a legkevesebb időt vesz igénybe, hogy letérj a jelenlegi útvonalatról. De van, amikor sokkal fontosabb az, hogy mennyire drága az adott benzinkút, és ezt a listázási módszert is be tudod állítani. Ehhez be kell menjél megint a beállításokba, azon belül van ilyen, hogy benzinkutak, és itt pedig lehet a listázásnak a sorrendjét állítani, méghozzá lehet márkanév szerint, illetve kúthálózat szerint, távolság szerint és árazás szerint, és ebben az esetben olyan sorrendben jönnek elő az elérhető benzinkutak, amennyire drágák azok, és mindig a legolcsóbb kerül előre. Ha állandóan a kocsiban hagyod a telefonodat, a táskádat, vagy adott esetben a kutyát, akkor erre is van megoldás a Waze-en belül. Ha bemész a beállításokba, akkor a figyelmeztetések menüpontba, hogyha belépsz, akkor itt van egy gyermekfigyelmeztetés, erre, hogyha rákattintasz, akkor ezt egyrészt be kell kapcsoljad, másrészt pedig írhatsz ide egy teljesen szabadon választott üzenetet, például az, hogy ne hagyd a kocsiban a kutyát, és ebben az esetben, hogyha megérkeztél a célponthoz, akkor ez az üzenet automatikusan fel fog ugrani, és hátra segít neked abban, hogy azokat a dolgokat, amiket eddig az autóba hagytál, azokat kevésbé hagyjad ott a jövőben. Ha a Waze-ben a lokációd meg van osztva valakivel, vagy egyáltalán nem szeretnéd, hogy más használók lássák azt, hogy te merre jársz, akkor van ebben a szoftverben is láthatatlan üzemmód. Itt a profilodat kell megnézned ebben az esetben, és itt, hogyha megnyomod azt, hogy Go Invisible, vagyis hogy láthatatlan szeretnél lenni, akkor innentől kezdve nem fogsz szerepelni a térképen, és azok sem látják, hogy merre jársz éppen, akikkel egyébként a helyzeted alapból meg van osztva.
A Waze a tervezésnél figyelembe veszi, hogy milyen autópálya matricáid vannak, hogy milyenek vannak ténylegesen, azt pedig a beállításokon belül tudod állítani. Itt van egy ilyen, hogy matricák. Ha ezt megnyomod, akkor feljönnek azok a matrica listák, amik elvileg a te országodban elérhetőek, és itt be tudod kapcsolgatni azt, hogy hova van neked esetleg speciális engedélyed, vagy milyen matricád van mely vármegyékbe, és hogyha ezeket beállítod, akkor innentől kezdve úgy tervez a Waze, hogy azokban a megyékben vagy területeken, ahova neked van engedélyed vagy matricát, oda betervez téged, azokon a helyeken, ahol viszont nincsen, ott pedig elkerülő a fizetős utakat. Nagyon hasznos funkció, hogyha vezetés közben szeretnél jelenteni valamit, akkor nem kell okvetlenül végig kattingassad a menüt vezetés közben, hanem hangvezérlésre is meg tudod ezt csinálni. A beállításokba kell menjél, azon belül pedig a hang és hangjelzés, és itt pedig be tudod állítani a hangvezérlést, és hogyha ezt beállítottad, és utána mondjuk tervezel egy útvonalat, akkor ebben az esetben menet közben, ha megnyomod a jelentés gombot, akkor bemondhatod azt, hogy crash. Ez nem csak angolul, hanem minden olyan nyelven működik, amit a Waze támogat. A Waze fel van arra készítve, hogy ha nem egy standard személyautóval közlekedsz, akkor más típusú útvonalakat fog használni neked. Annak érdekében, hogy ezt tudjad állítani, a beállításokon belül a jármű típusára, hogyha rákattintasz, akkor itt ki tudod választani, hogy esetleg egy taxival haladsz, vagy motorkerékpárral, és ebben az esetben mondjuk motorkerékpárral teljesen más típusú útvonalakat tervez a számodra, eltérő módon tervez a dugókkal, és sokkal szűkebb helyekre is benavigál adott esetben, mint hogyha a standard autót használsz. Ez volt tehát 10 tipp és trükk a Waze alkalmazáshoz itt a Mobil Arena YouTube csatornáján. Ha úgy érzed, hogy ez egy hasznos videó volt a számodra, és szeretnél még nézni hasonló videókat, akkor itt a körülöttem elhelyezkedő gombok megnyomásával meg tudod oldani a feliratkozást, halleluja. Ha meg már egyébként is el voltál iratkozva, akkor nagyon szépen köszönöm a kitüntető figyelmet, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Sziasztok!